Van nekünk egy mondásunk, egy alapelvünk, ugye az, hogy a nevelés-oktatás teszi az embert, és az ember teszi a hazát. És azt reméljük, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetem az ennek a gondolatnak a zászlóshajó egyeteme lesz. Először Magyarországon sikerült egy olyan kampuszt létrehozni, ami a nagy nyugat-európai tengeren túli egyetemeken megszokott. Egyébként pedig azt szeretnénk, hogy egy valódi nyugat-európai és tengeren túli egyetemeken megszokott kampusz élet alakuljon ki, a parkot is vegye birtokba az egyetem és az egyetemi közösség, amellett, hogy egyébként nyitva áll a környék lakói és a budapestiek számára is. Uszoda, Lovarda, Sportcsarnok, ezeket mind egyrészt használják a diákok, mind pedig a budapestiek és közelebbről is a kerületi lakosok. Ez itt zajló oktatási és nevelési munka, az egyrészt nagyon fontos, hogy nagyon magas minőségű legyen, másrészt, hogy a közösséget szolgálja, és az innen kikerülő emberek lesznek majd azok, akik a magyar államot működtetik, akik a rendvédelmi szerveket működtetik, és akik felelősek lesznek annak az alapelvnek a gyakorlati mindennapi megvalósulásáért, hogy a haza minden előtt.